Pekingbe jártam, és valami egészen elképesztő élménybe volt részem. Meglátogathattam a Xiaomi autógyárát. A telefonokról és az okoskutyukról ismerhetitek a Xiaomit, de Kínában már több százezer elektromos autó járja az utakat, amiket ők gyártanak. A gyár helye hatalmas, ahol már 3 különböző autót is készítenek. Lehetőségem volt egy körbevezetést kapni a bemutatóteremben, ahol elmesélték a gyártás folyamatait. Fantasztikus volt látni, hogy hogyan préselik az elemeket, ami hihetetlenül felgyorsítja a termelést. De ami az autógyárat igazán érdekessé teszi, az az, hogy a gyártás szinte teljesen automatizálva van. Ahol pedig emberek is dolgoznak, ott az ember és a robot szorosan együttműködik. Ezután következett egy 20 perces gyárlátogatás, ahol sajnos nem lehetett felvételeket készíteni, érthető okokból. De higgyétek el, egyszerűen tátva maradt a szám. Az egész gyár területén mindössze 2500 ember dolgozik, ami nagyon kevésnek számít. Ezután pedig jött a nap fénypontja, elvittek minket egy körre a tesztpályán a Xiaomi SU7 Max-szal. Teljesen ledobtam az államat. Ez a nap tényleg olyan volt, ami örökre megmaradt számomra. Ha tetszett a videó, akkor pedig kövess be!